Először a Kolossi levélnek a 3. fejezetéből olvasunk néhány verset, 18-tól 25-ig terjedő szakaszban, és ugyancsak ennek az igei tanításnak a körébe tartozó további ige, Efézus 6 első 4 versét olvasom. Tehát Kolossi 3, 18-tól 25-ig, és Efézus 6 első 4 versét. Ezt mondja Isten igéje. Ti asszonyok, engedelmeskedjetek férjeteknek, ahogyan illik az Úrban. Ti férfiak, szeressétek feleségeteket, és ne legyetek irántuk mogorvák. Ti gyermekek, engedelmeskedjetek szüleiteknek minden tekintetben, mert ez kedves az Úrban. Ti apák, ne ingerejétek gyermekeiteket, nehogy bátortalanokká legyenek. Ti szolgák, engedelmeskedjetek minden tekintetben földi uraitoknak, ne látszatra szolgáljatok, mint akik embereknek akartok tetszeni, hanem tiszta szívvel, félve az Urat. Amit tesztek, jó lélekkel végezzétek úgy, mint az Úrnak, és nem úgy, mint az embereknek, tudván, hogy ti viszonzásul megkapjátok az Úrtól az örökséget. Az Úr Krisztusnak szolgáljatok tehát. Aki pedig igazságtalanul cselekszi, azt kapja vissza, amit tett, mert nincs személyválogatás. Efézus 6, 1-től. Gyermekek, engedelmeskedjetek szüleiteknek az Úrban, mert ez helyes. Tiszteld apádat és anyádat, ez az első parancsolat, amelyhez ígéret fűződik, mégpedig ez, hogy jó dolgod legyen és hosszú életű légy a földön. Ti apák pedig ne ingerejétek gyermekeiteket, hanem neveljétek az Úr tanítása szerint fegyelemmel és intéssel. És még egy vers 1 Péterből, és ugyanígy ti férfiak is megértően éljetek együtt feleségetekkel, mint a gyengéd féllel, adjátok meg nekik a tiszteletet, mint örökös társaitoknak is az élet kegyelmét.